Mikulására? Akkor én most oda varázsollak benneteket a Mikulás házába, ahol már kezdődik a készülődés a nagy ajándékozásra. Csukjátok be jó erősen a szemeteket, és amire 3 számolok, már ki is nyithatjátok. Jól figyeljetek! Csiribá! Legyünk ott, ahol akarunk, legyünk gyorsan a Mikulás házánál. 1, 2, 3. Most már kinyithatjátok a szemeteket, de jók legyetek ám, nehogy megzavarjátok a nagy készülődést. Na nézzük akkor a leveleket. Úgy látom, szép számmal összegyűlt. Jó napot kívánok! Hoztam egy zsák levelet. Kedves Mikulás bácsi, Pistike vagyok, még nem tudok írni, ezért anyukám ír helyettem. Légy szíves, hozz nekem sok-sok édességet, mert nagyon jó voltam. Köszönöm szépen. Édesség? Hol is vannak az édességek? Aha, itt. Kedves Mikulás, lehet, hogy azt mondod, hogy nem is vagyok jó gyerek, de tudd meg, hogy néha próbálok jól viselkedni, de nem mindig sikerül. Azért szeretnék egy csokit és autót is kapni tőle. Úgy olvasom, hogy igyekszik jól lenni. Értékeljenek, de pakolom neki az ajándékot. Kedves Mikulás, úgy gondolom, hogy tavaly óta sokat javultam. Esténként mielőtt lefekszem, már elrámolom a játékaimat is. Ugye te is úgy gondolod, hogy kaphatunk tőled egy mesekönyvet? Mesekönyv. Teszek egy kis csokit is várjuk, hiszen van szó, hogy már ifján elpakolja a játékait. Hoztam még néhány levelet. Látjátok, mennyi munkájuk van a manóknak. Nem irigyelem őket, de úgy látom, nagyon ügyesen végzik a munkájukat. Hagyjuk is őket dolgozni, nehogy rosszul csomagolják be az ajándékokat. Most pedig lássuk azt is, mi újság van a Mikulás ruhás szekrényében. Mi ez a nagy zaj? Nem tudok aludni. Csizmák, sapka, ébresztő, sokat teendő. Mi ez a lárva? Miért nem hagysz aludni? Nézzétek, micsoda nagy munkában vannak a manók. Hűha, tényleg itt az idő. Tényleg, úgy látom, rajtékos volt. Szép vagyok? Nem jó. Dehogy nem lesz jó. Így lesz a Mikulás fején. Na, talán még jó. Ugye, kabát csizmát? Így elég szép vagyok. Igen, így jó lesz. Én, azaz mi ruhák, készen állunk az útra. Nagyszerű, nagyon ügyesek vagytok. Most menjetek az előszobába és várjatok türelemmel. Készen vagyunk, Manó? Igen. Akkor most alszunk egyet, és holnap indulás. Hol is kezdjük? Hová indulunk először? Oda megyünk, ahol a gyerekek a legügyesebben és a legszebben várnak ránk. Mikulás a mindent látó távcsövén keresztül látja, hol várják őt a és legjobb gyerekek. Lehet, hogy a Mikulás pont minket néz. Legyetek most nagyon jók, és énekeljük valami szépet a Mikulásnak, hadd lássa, hogy mi már nagyon várjuk őt. Ismeritek azt a dalt, hogy hull a hó? Igen. Akkor énekeljük el. Hull a hó, hull a hó, mesebeli álom, tél a kórus nyarán, fújdog el az ágon. A kis nyúlt ideleg, megbújik a földön, ne fajva hull a hó.
Nagyon jó gyerek várakozik. Olyan szépen énekelnek. Azt hiszem, ők a táncos iskolában vannak. Ők lesznek idén az elsők, akiket meglátogatunk és megajándékozunk. Manó, nézzétek csak meg, mit kértek ezek a gyerekek a levelükben. Gyerekek, írtunk mi levelet a Mikulásnak? Igen. De együtt szerintem nem írtunk. Mi lesz, ha a manók nem találnak olyan levelet, amit mi írtunk? Van egy ötletem, gyorsan írjunk most, aztán én majd odavarázsolom hozzá a levelünket, mintha már régóta ott lenne. Van valaki a szülők felnőttek között, aki gyorsan írna egy levelet a nevünkben? Majd én segítek, van nálam szól, papír és borítéki. Rendben, akkor már ott is lesz a Mikulásnál. Fókusz, fókusz, egy-két ház. Ez az, hát itt a gyerekek levele. Vagy csak ide? Most már biztosan erre tart a Mikulás, de hosszú ám az út idáig. Amíg ideér, énekeljünk valami szépet. Hullapelyes fehér hó, jöjjel kedves télapó, minden gyermek várva vár, vidám ének hangjaság, van zsákodra minden jó, piros, sarna, mogyoró, jöjjel hozzánk, várjunk rád, kedves öreg télapó, nagy szakálú télapó, jó gyermek barátja, cukrot, pirót, mogyorót, rejteget a zsákra, ha merre áll reggelig, kis szívbőcske megtelik, megtölti a télapó, ha üresen látja. Szervusztok! Ki tud köszönni? Erre jártam a keltemben, szarvas számon letettem, meghallottam, hogy milyen szépen énekeltek. Majdnem elmentem az óvodáig, de visszafordultam az óvodába, majd holnap megyek. Jó? Kivár holnap engem az óviba? És aki fog nagyot köszönni? Mekkorát? Na, hadd halljam! Egyszerre szia télapó! Nagyszerű! Megengeditek, hogy leüljek egy kicsit? Igen! Köszönöm! Ki volt a legjobb? Akkor megkérem a manóskákat, hogy akkor adjanak nektek valami szép kis ajándékot. Jó van. Akkor kapsz ajándékot? Nagyszerű. Hazamentek, mit fogtok csinálni? Hát, azt meg kell, hogy előzze valami. Kitisztítani, bizony. Utána mindenki átszállsz a csuki. Lefekvés előtt mi lesz még? Nagyszerű. Nagy kézgyújtás, aki engem holnap reggel várni fog az óviba.
Nagyon bócskeri, elnapja. Sziasztok!